csokoládája. Volt egyszer egy sündisznó, tüskés volt a háta, szúró szemmel nézett ő az egész világra. Mindenkire mérges volt, ki útjába került, megbékélni a világgal sehogy sem sikerült. Hely pedig a lelke mélyén csak is arra vágyott, hogy szeressék, s hogy szerethesse ő is a világot. De jó lenne őszintén szeretni, másokat megsimogatni és szeretve lenni. Vágyakozott jaj nagyon, hogy végre szeressék, az utat a szívéhez mások megkeressék. Ám megbántott mindenkit, ki útjába tévedt, tüskéivel összeszúrt, s nem tett kivételt. Elkerülte mindenki, magányos volt, s árva, talán mert a szíve még sosem volt kitárva. De jó lenne őszintén szeretni, másokat megsimogatni, és szeretve lenni. Aztán történt egy napon, az eső esni kezdett, őszi felhő az égen csúszdevet eresztett. A sündisznó menekült, ahogy győzte lába, bevackolta önmagát egy fa odújába. Az odúban sötét volt, és semmit sem látott. Dúdolgatta kis dalát, s jókedvűbbé vált ott. De jó lenne őszintén szeretni, másokat megsimogatni, és szeretve lenni. Amiközben dúdolt a szívhez szóló dalát, sok kis tüske szurkálta folyton az oldalát. Ej, mi lehet? Gondolta. Megfordult a tüské. Nem jó érzés, hogyha szúr. Megértette tüstént. Aztán rájött, hogy mi van. Oldalát mi szúrja. Szíve dobban, dudal-dudalt, már is lelke húrja. De jó lenne őszintén szeretni, másokat megsimogatni, és szeretve lenni. Hiszen ami szúrta őt, egy sűn tüskés háta, rájött, hogy a szerelmet épp most megtalálta. Rájött, ő is biztos szúr, úgy kell, hogy forduljon, tüskementes oldala, simítson, s ne szúrjon. Most már ketten énekik a megszokott dalt már, így gyerek a szeretet, boldog diadalt már. De jó nekünk őszintén szeretni, másikat megsimogatni, és szeretve lenni.